beszél. Másrészt pedig valószínűleg fizikailag sem fogom már bírni, hiszen azért vannak a gyermek, fiatal gyermekek, hogyha távol dolgokat nézzük, akkor azért az elég is minden gyermek és az egész társadalom szerintem egyetért velem abban, hogy annál durvább, mint amikor mondjuk reggel 5-kor hazajössz egy turnéról, és 6 órakor berohan, hogy elmegyek a szobába, és egy koféban levenni. Kedves jó is, biztos, hogy utána ami hát nagyon sok. Szerintem nem lehet hosszú távon csinálni. Én per pillanat is annyira felett vagyok ezzel, hogy elképesztő. Azt mondjuk már nehezen tudnánk közülni, hogy 40 évesen nekinek is kutatnak még valami szak. Elég furcsa, hogy valószínűleg az előkönyvében fogok mondani, hogy